Sziasztok! Ma újra ellátogattunk a Közlekedési Múzeum raktárába. Ha emlékeztek, egy korábbi videónkban már az elektromos pulikat bemutattuk nektek. Ma egy azoknál jóval idősebb, de szintén elektromos kasznit mutatunk be, ezt a Bergman teherautót. Tartsatok velünk! Nagy szeretettel és tisztelettel üdvözlök mindenkit itt a Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum tárlatán. Ma a Klasszik Kaszni YouTube csatorna egy Bergman elektromos autót fog bemutatni. Ennek leszek én a narrátora. Ez egy nagyon ritka autó. Németországban is ebből a típusból néhányat őriznek, Berlinben gyártották ezt. Ez a típus, ez úgy keletkezett, hogy Zygmunt Bergman alapított egy gyárat, és ott elég sok mindent gyártottak. 1890 körül már az ő patentjei, szabadalmai lejártak, és fejleszteni kezdtek egy elektromos autót. Nem volt nehéz nekik, mivel ők egy elég nagy gyár volt. Ekkorára már ugye a 20-as évekről beszélünk, 76 000 négyzetméteren nagyon sok ezer ember dolgozott ebben a gyárban, és odáig jutottak, hogy mozdonyokat és villamosokat is gyártottak. Úgyhogy az elektromos hajtás adott volt, gyártottak mindenféle autót is, de hát ugye, ha visszagondolunk, vagy visszanézünk a múltban, ott nagyon-nagyon nehéz volt elterjednie még a benzines működtetésű autóknak is, hiszen a benzin nem volt kapható még a 900-as évek elején benzinkúton, hanem patikába kellett megvenni. Kvázi talán még az elektromos autót egyszerűbb volt üzemeltetni, mint egy benzines járművet. Ez ma is problémát okoz, hogy az elektromos hajtású járműveket hol töltjük és hogyan. Ugye a gyors töltők elterjedése még mindig nem megoldott. Abban az időben is volt egy ilyen probléma, hiszen tölteni ezeket az ólomsavas akkumulátorokat nagyon hosszú idő volt. A töltést úgy oldotta meg a gyár, hogy ezek vagy közületeknél, vagy ilyen ipari kisebb egységeknél működtetett járművek voltak, és az akkumulátorpakkot minél hamarabb kiemelhetővé tették, tehát kiemelték a járműből, és akkor szakszerű, ellenőrzött körülmények között karban tartották. Ez azt jelentette, hogy nem csak feltöltötték, hanem megnézték az elektrolit szintet, ezek ólomsavas akkumulátorok voltak. Ebben 40 darab cella volt. A 40 cella az azt jelenti, hogy 2 voltos egységek voltak ezek az ólomsavas akkumulátorcellák. Ez mai napig probléma, hogy nem tudnak jó akkumulátort gyártani a gyárak, és ugye egy-egy cellának, hogyha lemarad a feszültsége, vagy túltöltésbe megy át, vagy alultöltésbe, és így az egész akkumulátorpakkunk tönkre megy. Úgyhogy az akkumulátor karbantartásnak nagyon nagy jelentősége van. Ezeket a gyártó úgy oldotta meg, mint már említettem, hogy kiemelték ezeket az akkumulátorpakkokat, és akkor ellenőrzött körülmények között töltötték, tehát nem úgy volt, hogy egy autó egy akkumulátorpak, hanem mindegyik másik éppen az aktuálisan működtethető akkumulátorpakkal működött. Erről mindjárt nézzünk egy közeli felvételt, hogy hol fért el ez a 450 kg körüli 40 cellás ólomakkumulátorpak. Tehát az akkumulátorcsomag az itt került behelyezésre, egy egyszerű úgynevezett flasáncunggal, ami meg tudta ezt az 500 kilót emelni, azzal kiemelték, és nagyon gyorsan berakták a feltöltött egységet, és aztán haladhatott tovább ez a jó kis jármű. Adatairól annyit, 2 tonnás teherbírása volt, 30 km/h tudott haladni, és ugye van benne egy 14 lóerő körüli egyenáramú motor, ez egy tandem motor, aminek az az érdekessége, majd ha alánézünk az autó alá, hogy ott 2 szénkefe is van a forgótengely mindkét végén, és úgy oldották meg, hogy ne kelljen ellenállásokon keresztül lefelezni a teljesítményt, hanem először az egyik szénkefe csoporttal működtették az egyik áramkört, a másikkal a másikat, és a műszerfala is nagyon érdekes, ott vannak rajta, hát kilométeróra nincs, hanem egy ampermérő és egy voltmérő, és ezek mutatják a pillanatnyi töltöttségét ennek az autónak. A villanymotor közvetlenül egy kardánhajtáson keresztül van hátra kötve a differenciálműhöz, tehát ez már nem lánchajtású. Az autó az hozzánk 1970-ben
került, 62-ig teljesen magyar vonatkozása teljesen jól nyomon követhető. 1962-ben állították ki a csatasorból, addig a Vartánál működött ez a jármű, és utána a Tudor szárazelemgyár használta. Erről van egy nagyon jó kis homokszort embléma itt a szélvédőn, azon a baloldali ajtóüvegen. Erről a kis homokszort gyönyörűségről készített az egyik kollégánk körülbelül 25 évvel, lehet, hogy 30 évvel ezelőtt egy analóg készülékkel egy fotót, és ahogy visszatükröződik, az Árpinak a Zsák Árpád volt ez, Árpinak a tekintete, már nekem is hajmeresztő, hogy milyen korszakokon átível egy ilyen gyűjtés, és hogy milyen boldogok vagyunk, hogy egy ilyen nagyon öreg elektromos autó van itt. Mondta, hogy ez egy igazi kincs, és igaza is volt. Ahogy átnéztem a hajtás láncát is, minden nagyon érdekes rajta. Az ülés alatt van elhelyezve egy fekvő kontroller. A kontroller az ugye, ami a villamosoknál baloldalt van a vezetőállásba, és egy ilyen kart húzogat a vezető bácsi. Na ez itt van megoldva az ülés alatt, és úgy lehetett a különböző áramköröket kapcsolni, és közben figyelemmel tudta kísérni a volt és amper fogyasztását ugye a járműnek. A legendák szerint ételt hordtak 1962-ig a szárazelemgyárba, és találtak az ülés alatti polcba néhány feljegyzést, egy kis noteszt arról, hogy mikor mi történt ezzel a járművel. 60-ban még kapott egy új akkumulátorpakkot, és üzemképesen adta át a gyár a múzeumnak. Aztán valamikor 2000-es években lett rá alkalom, hogy ezt a múzeum egy kicsit restauráltassa, egy nem teljes körű, de legalább kiállítható szintre való restaurálást kapott ez a jármű. Régebbi fotókon nagyon jól látszik, hogy hogyan aludt a Csipke Rózsika álmát a mi Tatai úti raktárunkba, és ebből a Csipke Rózsika álmából nehéz volt fölébreszteni. Fő probléma az volt, hogy ebből az ólomsavas akkumulátorból néha a savgőz és a sav szivárgott. Itt az alváznál ez a sav, ez elkezdte enni ezt az alvázat, és azon a korabeli fotón nagyon jól látszik, ahogy hát nem motorháztető, mert ugye ez az akkumulátor fedél, ez az alvázhoz képest már errefelé lejt, mivel szegény alváz elkezdett összecsuklani, úgyhogy itt az alváznál egész komoly beavatkozás kellett, hogy ez újra rendesen álljon ez az autó. Alig lehetett róla találni anyagot, és minden elismerésem a modellezőké. Egy modellező oldalon találtam a legtöbb használható tudást erről az autóról, és egy nagyon aranyos kisfilmet is találtam, egy korabeli rajzfilmet, ahogy a tejet Berlinben ezzel szállították. Annyit érdemes még erről tudni, hogy a hűtőszekrény az egy későbbi találmány volt, mint az elektromos autó, így hát a tejnek, a friss tejnek a házhoz jutása az egy óriási probléma volt minden városban, és ezekkel az autókkal oldották meg. Ezen a kis reklámfilmen, rajzfilmen ez nagyon jól látható, hogy valaki még lovaskocsival vitte, de valaki már egy teljesen modern szerkezettel szállította. Mivel ez már akkor egy fejlett elektromos autó volt, ez egyenáramú motor képes dinamóként működni, tehát a ma nagyon divatos szóval élve rekuperatív fékezés is megvalósított volt, tehát amikor féküzembe volt az autó, akkor vissza tudott tölteni az akkumulátorpakban, ezt lehetővé tette az az elektromos rendszer, ami benne látható. Ugye a világítási rendszer az a hagyományos, akkor használt 6 voltos volt, és a kürt, ami rajta van, egy klaxon kürt, amit szintén 6 voltról működtettek, de hát a közel 80 volt is még, ugye, ha ma nem is, mert ma 60 volt a törpefeszültség, de nem volt áramütés veszélye a dolgozóknak. Ami még érdekes, hogy a berlini múzeumban ez a felépítmény nem található meg, ez nagyon egyedi ettől ez az autó, hogy ez a fa szerkezet, amivel lehetett a csomag tárolást kibe szedegetni. Ez a fa roletta még majdnem, hogy eredeti, és ezen a típuson van egyedül ilyen fa felépítés, a teteje pedig bőrrel, műbőrrel fedett, ez is egyedivé teszi ezt a járművet. Hát nem sokára jubilálunk, 3 év múlva 100 éves.
Köszönjük a figyelmet, és tartsanak velünk legközelebb is. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!